András. Szia. Szia. Nagyon köszönöm a szívélyes meghívást. Igen. Te vagy a tündér. Igen. Nem is lesz. De mindig van szép, hogy nyersek. De lesz a rossz a műveg. Nagyon mért bennünket, hiszen ő excellenciája dr. Erdő Péter bíboros Esztergom Budapest érseke jelenlétével megtisztelt bennünket és a művész urat Simon Andrást. Először Gellért által előadó gitárzenéhez szeretnék egy mondattal kapcsolódni, mégpedig idézek valakitől egy pár sor. A zene lélekemelő áhítat, mennyek hangja rezeg a szívbe, ki lelket öntöz s átítat, maga az ihletet adó Isten. Ugye sejthetik, hogy ki ezen soroknak a szerzője és a megfogalmazója András, aki ezt a társort a Szív tudása című kötetben tette közzé. Az ehhez kapcsolódó fantasztikus rajz nem látható ezen a kiállításon, de föleleveníteni önöknek, hogy milyen fantasztikus egy gitár egyébként, nomen est nomen, szétszakadó húrokkal, és a húrokból egy galamb forma keletkezik, az a galamb, ami az én megítélésem szerint
az Isten megjelenítésnek András művészetében egy nagyon fontos jele. Vagyis, ami András egész művészetére és személyiségére jellemző, hogy nem ő az alkotó, hanem Isten kezében mozog az ő ceruzája és a tus rajzeszköze, ez valahogy a zenében is így van. Még egy pár sort olvasnék szintén Simon Andrástól, de hallva ezt a meleg mediterrán zenét, ami fantasztikusan szuggesztíven hat minden hallgatóra, egyedülálló hangszer vagy Isten kezében. Ez még inkább jelzi az előbb elmondottakat, enged, hogy a lélek által megszólaljon benned az üzenet, amelyet rajtad keresztül szeretne közölni az Úr. Simon András sok évtizedes munkájával jutott magasra. Ennek a művészetnek, amilyet ő művel, a különlegessége tehát, hogy mind képgrafikusként, tulajdonképpen mind tervező grafikusként csodálhatjuk az ő munkáit. Úgy mondhatnám, hogy lehet, hogy ez valahol az ő Isten képéhez is kapcsolatú ez a fogalom, hogy szolgáló grafika, amit ő csinál. Szolgálja saját magát, szolgálja a művészetet is, és szolgálja Istent is. Ugyanakkor, amikor mondandójában tehát kiemelkedik, abból, hogy kizárólag egy praktikus szélt fogalmazzon meg. Illetve művészetének különlegessége, hogy úgy tud összeolvadni mindez a két területes magasabb szintre helyeződni, hogy mindkét terület értékeit hordozzák. Ha már láttak a kiállítást, akkor megismerik a jelenlévők, nagy része ismeri András művészetét, talán egyetértenek velem abban, amíg ezt így nem is gondolták végig, hogy ez a sok gyökerűség, és az a sok gyökerűségnek a különleges egyedi összegzése, ez fantasztikus az ő esetében, és ez a mai kiállítás azért különlegesség, András erről szép vallomást tesz közé a kiállításon, hogy ez egy, a szó a meghívóba különleges, hogy életmű kiállítás. Ja, jelenlévők nagyrészt tisztelői barátai, és tudjuk, hogy sok kiállítást rendezett és rendez András, de valóban ilyen összefoglaló munkásságának minden részletét felvillantó életmű kiállítást még nem, és így tudja tulajdonképpen bemutatni mindazt, amiről én eddig már beszéltem. Amit kiemelnék, az egyik külön terem, az kizárólag azokra a zsúfolt rajzaira, az embermesék sorozatra koncentrálódik. András bemizonyítja ráadásul 80-as évek végén, amikor még fiatal ember, 86-87-88, hogy fantasztikusan kezeli a tusrajz eszköztárát, amikor még minden vonal a vékony tus vonallal tulajdonképpen látomásos rajzolóvá válik. Azt hiszem nem meglepő, hogy ilyenkor a fő rajzainál Hieronymus Boschnak a látomásai is eszünkbe jutnak, vagy a rossz álmaink, és van egy álom munkája is. Egyáltalán a szorongások ezekben a munkákban rettenetesen erősen elég támadnak, és tulajdonképpen magunk alá kényszerítenek, nagyon erős a hatásuk. Ezek azok a munkák, amelyek fogvatartanak minket, mert a nézőnek is értelmezni kell a sokaságokat. És természetesen ez a vonalgazdagság, hogy Andrásnak a vonallal való viszonya, ami később természetesen a legendás egyvonalas grafikákban óriási szerephez jut, ez nagyon-nagyon különös, vonal és pont, van egy olyan bibliai sorozata, ahol a pontnak is és a pontozásnak is nagy szerepe. Miért fontos a vonal? De ugye erről is ritkán beszélünk, mert inkább tartalmi szellemi kérdésekről. Mert a vonalnak a vékonysága, a vastagsága, az egymásba kapcsolódása, a vonalnak a végtelenített megoldása, úgy fogalmazok, a vonalnak az elhalósága, nagyon izgalmas, hogy elhal néha, ez már az egyvonalasokon jellemző. A puritán egyszerű vonalkultúra az összetett, bonyolult vonalhálózattal, hogy a rajzoló miképpen közelít az a jelenséget. A határozott vonalkultúra, a határozott ábrázolásmódnak a nálam nagyon megnyílő attitűdje, és az elhaló, a ködbevesző, és ez a látomásosságot folyamatosan visszatérő szemlélet. Vagyis a vonallal való teremtés, az nyilvánvaló egy grafikusnál alapvető, de ez nála rendkívül hangsúlyos, újra mondva, amire visszatérek mind az autonóm, mind az alkalmazott grafikáknál is. És ha azt kérdezzük, hogy ezt mindenki fölteszi, különösen a kívülállók, hogy valóságábrázoló ezekben a munkákban például, természetesen nem. Olyan értelemben valóságábrázoló, a rajzokra mondom,
hogy ott az attribútumok azok mind látható elemek, a halak, a növények, az emberek, az eltorzult arcok, a lovak, az eszközök azok mind valós dolgok. De erre mondjuk, hogy a szürrealista eszköztár, amikor meghökkentő módon párosítja számunkra az ő látomásai és álmai alapján, így teremt vonallal, ugyanakkor gyönyörűek azok a Bibliához kapcsolódó rajzai, ahol a pontnak is jelentősége van. Maga a mondás tevékenységére korábbi évtizedekben az Újévben és a Biblia olvasása közben figyeltem fel, ez a 80-as évekre vezethető, egy-két megsárkult példányt ott van, le is emeltem a forcol, és tulajdonképpen akkor is, amikor a dús magyar grafikának volt alatlanul nagy divatja, ez a puritán egyszerűség az, ami és a gondolatiságuk, ami már akkor nagyon erősen hatott, szinte, és most ez nem pejoráló, hanem éppen dicsérő, szinte bélyeg nagyságban kinyomtatva. Tehát ez is, ő ebben nagyon megvan a méret, ami a kiállításban jó, de hogy pici méretben, és különösen ezek a egyvonalas tusrajzok, ezek nagyon erősek, és máig egyik értéke tulajdonképpen, hogy megáll a szemünk olvasás közben, amikor a kisképet nézzük, és tulajdonképpen nevezhetjük illusztrációnak is ezeket, de alapvetően mégis egy alkalmazott, mert van egy cél, egy fontos cél, ami alá rendeli a rajzait, és ami szintén ennek a megnyitónak egy nagyon fontos mondata, a kevesebben többet. Kiállítás címére áttérve, hogy életet üzenet, és tulajdonképpen minden rajza ezzel együtt Andrásnak minden művészeti megjelenítése is üzenet. Tudjuk, hogy véleménye szerint ő mindent Istennek köszönhet, az erős hitén keresztül kapcsolódik Istenhez, és így művészetét is tulajdonképpen sajátos módon András egy Istenek keresztüli üzenetnek tartja, és tekinthetjük az ő arszpolitikájában. Az életet üzenet, mint sokan tudják jelenlévők közül, tehát nem csak egy mai kiállítás címe, hanem egy nagyon ismert könyvének is a címe Andrásnak, és itt jutunk el művészetre egy újabb, de szintkérül egyedülálló és rendkívüli, bár már talán mutattam rá, vonatkozásához. Ez pedig én most úgy fogalmazom, hogy nem költő, nem prózaíró, hanem írásművész is. Tehát eljutunk az írásművészetére. Az írásművészet az nagyon szép kifejezés azért is, mert nem csak a gondolati háttere, hanem a kaligrafálás. Az írásművészet a kaligrafálás szépségét, tehát formai megjelenítésre is utal. Üzenni csak természetesen azt tud az életével, András pedig a művészetével, akinek van mit üzennie. Ez manapság az egész politikában, kultúrában, művészetben nagyon fontos, mert sokszor tapasztaljuk azt, ő is erről ír, hogy a művésznek nincs mit üzennie, másokkal is sokan találkozunk, de mégis annak tartja magát. Most ő nagy kivétel, mert a formai karakter, a szellemiség, ennek a komplexitás és összetettsége rendkívül fontos. Mindez egyetemessé válik, tehát ki tud emelkedni valami sajátos, univerzális világba, és ez is nagyon erősen hat rá. Egyedi, tehát mindenképpen a kiállítás azért is életműkiállítás az lehet, mert András most már 60 plusz egyedik évén is. Tehát tulajdonképpen ez a bizonyos 60. év, ami sokat már egy fontos megálló pillanat, most egy összegzés, és ez nagyon jó, hogy ez így megtörtént. Valóban az 5 éves rajza kombolyok üldözésével az nagyon figyelemre méltó, 1963-tól, és valóban nagyon fontos itt a szülők, édesapa szerepe, én is így vagyok unokáinkkal, természetesen mindenki, hogy elteszi ezeket a rajzokat, hát ha még ebből lesz valami, és akkor az önarcképeknek keresztül eljutunk a látomásokig. Természetesen ezek a legendás egyvonalas grafikák a kiállításnak a központi súlyát adják, és irányában teszem hozzá, hogy a szövegén jelent nagy művészet előtt térbe kell vonulnunk, mert másképp nem lehet a szövegeket elolvasni. Legyen a végszó Kocs István atyájé, pianista szerzetes, kitűnő irodalmát, akitől azt a gondolatot elevenítem fel, hogy a művészettől megfosztott ember süket Isten üzenetére. Ez nagyon kapcsolódik András egész gondolatiságához, és azért fontos ez, mert ma éppen arról van szó, kedves barátaink, hogy hála Istennek nem meg vagyunk fosztva a művészettől, hanem inkább tele vagyunk, és teli fel vagyunk jó értelemben.
Tehát ma nem lehetünk süketek, ma itt van, halljuk és érvezzük Isten üzenetét. Kedves barátaim, nagy szeretettel üdvözlöm a másik jelentést.